Na, hellóztuk, sziasztok! Én Balázs volnék, és hát eddig én csak diavetítéseket raktam fel a YouTube csatornámra, de majd lesznek később gameplay videók is, csak azon még gondolkodok. Hát, amit még el szeretnék mondani, hogy majd lesz Minecraft, Terraria, The Forest, és még gondolkodok páran. Ami úgy van, hát a legjobban inkább Terrariát fogok készíteni, szóval ez van. Szóval csak Terraria videó lesz, meg Minecraft, meg stb. Bla bla bla. Na mindegy, akkor annyit mondák, hogy császtok, érezzétek jól magatokat, boldog karácsonyt, ha még nem köszöntem, és boldog új évet mindenkinek! Köszönöm!